Sziasztok! A mai előadásnak a témája a koronavírus hatása a környezetünkre. Zsolnai Bianka vagyok, környezetvédelmi koordinátor, természetbarát és a minimalizmus irányzat egyik híve. Jelen előadásban először is tisztázzuk, hogy mi is az a COVID-19, illetve hogy hogyan is néz önmagában ki. A koronavírus az egy légúti megbetegedést okozó vírus, nevét pedig a 2019-ben kitört járványról, illetve magáról a vírusnak a formájáról kapta. A vírus miután 2019-ben járványt okozott, néhány hónapon belül világszerte elterjedt, 2020 márciusában pedig szinte az egész világ megállt. A koronavírus számtalan dologra volt hatással, nem csak az életvitelünkre, hanem például az állatvilágra is. Pár hónapnyi emberi visszavonulás bőven elég volt ahhoz, hogy elinduljon a bolygónknak a regenerációs folyamatai. Ebből adódik az, hogy hibás az az elgondolás, hogy az ember a természet csúcsát képezi, vagy azon kívül esik, vagy hogy nem tekintünk a városunkra a természet részeként. Az állatok szemszögéből a mi városaink terülnek el az ő territóriumokon. Ezáltal a karanténok és a gazdasági leállások mentén a társfajainkat, azaz a körülöttünk élőket megajándékoztuk azzal, amivel eddig az ipari forradalom óta valószínűleg sohasem, mégpedig a csenddel. Számos jelentés, illetve cikk került ki arról, hogy a társfajaink, szarvasok, őzek, kecskék vonultak be a városba, sakálok, pingvinek, pávák tértek vissza oda, ahol régen is jelen voltak, viszont a turizmus hatására ezek egyre inkább eltűntek, elvándoroltak onnan, illetve az addig forgalmas utakon, utcákon oroszlánok pihentek, vagy éppen pumák bukkantak fel. Ugyanakkor a vízi élőlényekre is hatással volt, hiszen nem járt annyi hajó, nem halásztak annyit az emberek, a kikötőkben nem rohangáltak, így szintén jelentek meg olyan helyen vízi élőlények, ahol már hosszú ideje nem, vagy csak nagyon ritkán. Az első észlelés arról, hogy a körülöttünk élő világ mennyire örül is a csendnek, az az volt, hogy a szarvasok, akiket eddig etettek az emberek, és eltűntek maguk az emberek, nem mentek ki az utcákra, elkezdték elfoglalni a városokat. Több etológus szerint az állatok viselkedése ebben az esetben teljesen normális, hiszen a génjeikben van kódolva az, hogy a territóriumokat felfedezzék, illetve bővítsék azt, vagy felkutassák és megjelöljék. Ezek a képen látható szarvasok, szikka szarvasok, akik Japánban, Nara városában élelmet keresnek, hiszen az etetésük az emberek által az megszűnt. Ugyanakkor a Velencei csatornák víze gyönyörű kék lett, mint említettem, a hajóforgalom csökkenése miatt, így a bizonyos halak, amik a víz felszín közelében vannak, láthatóvá lettek, hiszen nem volt annyira zavaros a víz, és ezáltal az odalátogató, vagy régebben ott élő kormoránok szintén visszatértek, hiszen a számukra fontos élelem már itt is láthatóvá vált. Az első nagyobb pozitívuma a koronavírusnak az volt, hogy a kérges teknősök elkezdtek fészket rakni ott, ahol már évek óta nem. Ez például Thaiföldön van. Az utóbbi időben az idegenforgalom miatt rendkívül mértékben megzavarták a fészekrakó tevékenységeiket, illetve az ember folyamatosan kirabolta a fészküket, valamint
ellopták a tojásokat, kiásták őket, illetve összetörték azokat, és ez nagy gondot jelentett a számukra. Olyannyira, hogy a Természetvédelmi Világszövetség a vörös listáján szerepelteti a kérges teknősöket. 2020-ban a karantén ideje alatt konkrétan 11 fészket számoltak ott, ahol már több mint 5 éve semmilyen ilyen fészek nem volt található. Ugyanakkor számos más állat merészkedett be a városokba. Például krokodilok napoztak Mexikóban, aligátor sétálgatott Dél-Carolina utcáin, Új-Delhiben pávák rohangáltak az utcákon, valamint oroszlánfóka jött ki a kikötő járdájára Argentínában. De nem csak az állatvilágot befolyásolta a koronavírus, hanem a levegő minőségét is. A levegő minősége javulni kezdett, ugyanis megszűnt a személyszállítás, vagy legalábbis nagyon-nagyon kevés autó kezdett el közlekedni. Csökkent a légiutas kilométer, hiszen volt, hogy egy-egy repülő fel sem szállt, el sem indult, és az ezekből származó üvegházhatású gázok mind jelentősen csökkentek, ezáltal a levegő minősége javult. A COVID-19 lezárások hatására a levegő minősége az konkrétan így alakult, a világos kék kör az a várt, és az aktuális mért, az pedig a sötétkék. Látszódik, hogy Spanyolországban 61%-kal csökkent a levegő terhelése, Franciaországban 52-vel és Olaszországban 48%-kal. Ez pedig 2020 áprilisai adat. A szén-dioxid koncentráció is hasonlóképpen alakult. A pandémia miatt csökkent az energiafelhasználás, hiszen voltak gyárak, amik bezártak. Nyilván az ipar az, amit nagyon mértékben csökkentette az energiafelhasználást, illetve a szén-dioxid kibocsátást is. Az azzal kapcsolatos CO2 kibocsátás 5,8%-kal esett vissza, azaz ez 31,5 milliárd tonnára 2020-ban, miután 2019-ben csúcsot döntött, és 33,4 milliárd tonnával bocsátottunk ki széndioxidból. Ahogy említettem itt a széndioxiddal kapcsolatban, a villamos energia is csökkent, annak felhasználása. Nyilván a gyárak, az ipar, illetve az üzleti aktivitás fogyasztása miatt. Több európai országban átlagosan 4% volt a visszaesés, azonban Magyarországon nőtt a fogyasztás. Ez betudható annak is, hogy itt sokkal hűvösebb volt, illetve az emberek javarészt fűtésre használták el az áramokat. Mindemellett, a 3 pont mellett a hulladékok azok, amiket még szintén befolyásolt a pandémia. A járvány miatt hirtelen megkezdett gyarapodni az egyéni védőeszköz felhasználás. Jelen esetben az egyéni védőeszközök a maszk, az FFP1-es, FFP2-es vagy az orvosi maszkok az egyszerhasználatosak, a nitrilkesztyű vagy bármilyen vegyállókesztyű, illetve a félálarcok is. A WHO becslése szerint világszerte havonta 89 millió orvosi maszkra lenne szükség, 76 millió vizsgálókesztyűre és 1,6 millió szemüvegkészletre. Ha megszámoljuk, akkor ez mind 166,6 millió hulladék. Mind a pandémia következtében. Az éttermek helyszíni étkezéseit betiltották, ezáltal minden elvitelre lehetett csak vinni, ezeket pedig műanyag poharakban, műanyag ételhordókban és egyszerhasználatos műanyagokra ezáltal megnőtt az igény. Hogy ezekkel utána nyilván mi történt, valószínűleg a kukában landoltak, és
éppenséggel egyre kevesebben gyűjtötték azt szelektíven. De nem csak ezekre volt hatással a koronavírus, és nem szabad elfelejtenünk, hogy a környezettel együtt mi emberek is változáson mentünk keresztül. A karantén, kijárási tilalom, fizikai távolságtartás, a szabadidős tevékenységek korlátozása, a munkanélküliség, illetve az anyagi bizonytalanság mind-mind egy mentális szorongást hozott magával az emberek számára. Megnövekedett a szorongásoldó gyógyszereknek az eladása, illetve egyre ridegebbé váltunk egymással, tartottuk a távolságot, kevesebbet beszélgettünk, a szociális távolság, illetve a kulturális tevékenységek mind-mind csökkentek, hiszen nem volt hova menni, hol beszélgetni, nem bírtunk az érzéseinkről beszélni, ami a lelki egészségnek az egyik fontos momentuma lenne. Úgyhogy összességében a koronavírus nem csak az emberekre volt kihatással, hanem az állatvilágra, a levegőre, az iparra, illetve minden ezzel együtt járó dologra, valamint lényegében az egész Föld fogyasztására jó hatással volt. Azonban az megkérdőjelezhető, hogy ennek tartósága mennyire lesz hosszú távú, hiszen a pandémia előbb-utóbb véget fog érni, és az emberek, ahogyan mi is, már járunk közegekbe, megyünk dolgozni nap mint nap, bevásárolunk. Igaz, hogy még mindig vannak korlátozások, például a maszk, vagy bármilyen egyéb távolságtartás, viszont sokkal szabadabbak vagyunk, mint 1-2 évvel ezelőtt a karanténok ideje alatt. Ezért ajánlom majd a következő előadást is, amiben arról fogunk beszélgetni, hogy mi is az intim környezetvédelem, hogy miben tudunk pontosan változtatni azon, hogy megmentsük és élhetővé tegyük a bolygónkat. Köszönöm szépen a figyelmet!